tisztelettel és szeretettel köszönöm mindenkit. Sorc megyei fogárosunk a Mászta nevében. Mai sajtótájékoztatunk a témája. Králisán polgármester a legfőbb ügyészhez írt ezt felírásban a kérdést, segíti az ügyészség a politikai pártok kampánya címmel. Erről tartanám mai sajtótájékoztatót. Tisztelettel köszöntöm Králisának, Miskolc megyei fogáros polgármesterét, és megkérem, hogy tájékoztassa a sajtó jelenlévő képviselőit. Ugye, és uraim, én ezt a rendkívüli sajtótájékoztatót ezt azért kívántam összehívni, mert Miskolcon és az országban elharapózott az, hogy folyamatosan ügyészségi vizsgálatokra hivatkoznak. Ez egy azért nagyon fontos kérdés, mert szemmel láthatólag nem a tényeknek a megalapozására szolgál, hanem egyszerűen arra, hogy embereket gyanúba keverjenek. Bármelyikünkkel, és ez nagyon veszélyes tendencia, ami zajlik, bármelyikünk kerülhet olyan helyzetbe, hogy valaki ismeretlenül feljelentést tesz, ezt követően egy ügyészségi vizsgálat elkezdődik, utána pedig mondjuk 24 órára valaki kiül a nyilvánosság elé, és azt mondja, hogy kérem szépen, ügyészségi vizsgálat zajlik. Na most én azért írok közvetlenül a legfőbb ügyész úrhoz, mert a kérdés, amit egyébként én országgyűlési képviselőként teszek, az arról szól, hogy segíti-e az ügyészség a politikai pártok kampányát. Négy dolgot kérdezek. Az egyrészt az, hogy az önkormányzati választási kampányban érvényesül-e a politikamentesség az ügyészségen, kijuthatnak-e ügyészségi információk miskolci politikusoknak, miskolci politikusok kértek-e az ügyészségtől folyamatban lévő ügyben tájékoztatást, illetve a leglényegesebb dolog, hogy van-e olyan eljárás, melyben a miskolci politikai szférához köthető személy bűncselekmény elkövetésével gyanúsítanak. Ugyanis addig, amíg gyanúsításról nincs szó, addig bárkit, akit megkérdeznek, bármilyen eljárás, ami zajlik, az egy ügy tisztázására vonatkozik. Ha valaki azt prejudikálja, vagy előzetesen véleményezi, hogy akivel kapcsolatban vizsgálják, zajlik, az rögtön bűnös is, ebben a politikai kampányban én szerintem nagyon-nagyon sötét időszakot idéz fel, hiszen felidézi azt, hogy ha valakit megvádolunk, akkor azért jöhet majd az a bizonyos fekete autó. Nagyon-nagyon veszélyesnek látom ezt a tendenciát, és éppen ezért a leglényegesebb kérdésem még egyszer az, hogy van-e olyan, aki gyanúsítottként érintett, mert ha nincs, akkor mindenkinek azt mondom, hogy hagyja abba ezzel a töltényen való lövöldözést. Amit még itt szintén el szeretnék mondani, az azért az arról szól, és azért is a legfőbb ügyész úrhoz írtam, mert folyamatosan debreceni ügyészségre hivatkoznak. Na most én hiszek abban, hogy ebben az országban demokrácia van, hiszek abban, hogy az igazságszolgáltatás független, és ezért is kérem, hogy határolódjanak el, tehát szigorúan határolódjanak el attól, hogy ebben az országban általános legyen egy ilyen tendencia. A másik dolog, ami miatt kértem a önök részvételét is, ez pedig az, hogy a legutóbbi Jobbikos kiadvánnyal kapcsolatban becsületsértés témájában én feljelentést teszek. Elsősorban azért, mert van egy olyan pont, ami alá egy kampányban nem kell elsüllyedni. Itt nagy nyilvánosság előtt elkövetett rágalmazás, és ezt én egyben fel
szólítom a Jobbiknak, a kampányban érintett szervezőit, hogy ezt hagyják abba, mert Miskolcon hosszú-hosszú időn keresztül rengeteget vitatkoztunk, de mindig benn maradtunk egy bizonyos korláton belül. És a jövőben én abban hiszek, hogy a várost, hogyha eldől ez a választási csata, akkor is irányítani kell. Mindazoknak a részvételével, akik bekerülnek a közgyűlésbe. És ez a stílus, ez viszont eljutott most már egy olyan szintre, ami a minimális küszöbb szintet se éri el, tehát én ezért teszem meg ezt a feljelentést. Köszönöm szépen! Köszönöm.